Üdvözöllek! Most megnézzük Adolf Hitler képleteit. Ugye nem kell bemutatni, hogy ő kicsoda. Ez a baloldali, ugye a nyugati tropikus rendszerszámítás szerint van fölállítva a horoszkóp, a jobb oldali pedig a sziderikus. Mindjárt elmondom, hogy mi a különbség, hanem nem biztos, hogy tudod. Általában az asztrológusok tisztában vannak ezekkel a kifejezésekkel, hogy mi a tropikus meg a sziderikus, de ugye a tropikus rendszer ugye nem a valós csillagképekhez igazítják a bolygókat, tehát abból indulnak ki, hogy ugye az előző videókban is erről volt szó, hogy a nap március 21-én azt mondják, hogy a Kos 0. fokára tér vissza minden évben. De ez nem igaz. Tehát, hogy csillagászatilag ez nem így van. De viszont hát a nyugati asztrológus, karmasztrológusok, hellenisztikus asztrológia, meg annyi más asztrológia, a magazinos asztrológia, mind ebből épül erre a tropikus, tehát március 21-től osztják ugye a kost, és akkor úgy 30 nap jön ugye a bika, ikrek, és így tovább. Most ezzel szemben a sziderikus rendszer, ugye valós csillagképek, tehát hogy a távoli fix csillagképekhez, illetve csillagokhoz igazítják a valós bolygóállásokat, tehát hogy, és ebből adódik a kettő rendszer eltérés, mert ugye a nap az nem minden évben mindig ugyanoda tér vissza, hanem mindig ilyen retrográd precesszióban, tehát ez egy csillagászati kifejezés, precesszió, tehát eltolódás történik. Ez a Földnek a tengelyének a apró mozdulásából származik, de ezt a nyugati asztrológia nem veszi figyelembe, nem számol ezzel. Viszont a sziderikus asztrológia, mint az indiai védikus asztrológia, illetve az ókori asztrológusok, a babiloni, sumer asztrológiával foglalkozók, azok is mind sziderikuszt használnak, és egyre inkább alkalmazzák ezeket a számításokat nyugati asztrológusok is, tehát hogy beveszik ezt a sziderikus rendszert. És igazából ez a videónak a lényege, hogy nem azt mondom, hogy a tropikus rossz, vagy ez sziderikus viszont jó, hanem mind a kettőt kellene nézni. Az előző videóban már kifejtettem, hogy ez miért praktikus, és hogy miért a tradícióban, a védikus asztrológiában ez már bevett dolog, hogy nem egy képlete van egy embernek, hanem nagyon sok. Na, haladjunk. Szóval itt most annyit akarok bemutatni ezzel a videóval, összehasonlítom egy szülöttnek, egy hírességnek a napjegyét, meg amit még sikerül most így első lendületre. Most kezdjük akkor mondjuk, hát már biztos itt miközben beszéltem, itt megnéztétek, hogy itt hogy van. Most annyi, hogy hozok egy ilyet, hogy itt van a nap a nyugatiban. Bekarikáztam. Ugye hogy azt mondják, hogy amikor született Hitler, akkor a bika jegyben első fokán körül volt a napjegy. És viszont a valós amikor ő született, a valós csillagállásokhoz mérten, a fix csillagokhoz mérten, viszont a nap a Kos jegyben volt. És illetve a Merkur is ott volt. Kit akartam áthúz, szegény Merkur. No, szóval, hogy mert egy fokon állnak egymás mellett, nap, Merkur, és már igazából innen sejthetitek, hogy mire akarok kiukadni, hogy ugye igaz azt mondtam, hogy most a videó nem arról szól, hogy melyik a rossz, melyik melyik a jó vagy helyes, de mégis hajlok erre, hogy most egy olyan személy képletéről beszélünk, hogy mindenki ismer, és nagyjából tudjuk, hogy mi a bika és mi a kos jegynek a tulajdonsága. Ugye a bika
az mivel van összefüggésben, hogyha azt mondjuk, hogy ő bika szülött. A bikák harmóniát szeretik, kedvelik a jólétet, a luxust, a, a vagyont, tartalékokat gyűjtenek. Mi van még itt, ami a bikával kapcsolatos, de tehát az ízek, az érzékeknek a fontosságát hangsúlyozza. Tehát az élet ezzel van összefüggésben, és azt mondja itt a Mars és a Vénusz is, tehát ilyen szenvedély van itt, a Mars meg a Vénusz, itt szintén ez a bikában van, tehát erősíti ezt a fajta ilyen erőt, hogy minél több jólét, minél több harmónia, minél több luxus, vagy minél több kényelem és élvezet legyen az ő, meg hát a pénz, vagyon, tulajdon legyen az ő birtokában. Azt mondom, hogy ez nem így van, mert lehet, hogy így van, vagyis, hogy visszanézi valaki a Hitlernek, tehát ő igazából gyűjtő volt, szerette az ilyen tárgyakat, eszközöket, de viszont az egész valója, a lénye, viszont nem tükrözi azt, amiről őt ismerjük. Tehát, hogy ez a hadúr, aki állandóan háborúskodott, és elég agresszív személyiség típus. Tehát ugye a nap, legalábbis a védikus asztrológia szerint a nap az valamilyen szinten a karrier bolygó. Mindenkinek a nap a karrier bolygó. Vannak mozgó karrierbolygók, tehát egyéni karrierbolygók, de a nap ugye a 10. Házzal is összefüggésbe hozható, tehát maga a tevékenység, hogy mit csinál, hol van a szülött, arra utal. A nap az a felszínt mutatja. Ugye a hold, az meg itt van, az meg az érzelmeket, érzelmi síkokat, elmesíkját mutatja. Na, maradjunk itt a napnál, hogy ugye beszéltünk ugye a bika jellemzőiről, és akkor a valós bolygóállások és napállás szerint, ugye ez a sziderikus képletben, amit előszeretettel a védikus rendszer használ főként, az szerint pedig ugye Kos volt, Kos jegyben született. Tehát az azt jelenti, hogy a tevékenysége, tehát hogy mit csinál és hol van, az ugye háborús, hadúr, vezető, karizmatikus, energikus, ugye ez kardinális jegy a Kos, tehát és elég sok tűz, tehát tűzjegy, kardinális jegy, és ez kimeríti Hitlernek a életútját, pályáját, tevékenységét. Ugye a bika az meg földjegy, és tehát szilárd, legszilárdabb földjegy, és inkább a stabilitás hangsúlyozza. Szóval, hát most én nagyon hajlok arra, hát vannak olyan asztrológusok, indiai védikus asztrológus kollégák, akik eléggé agresszíven pont erre úgy reagálnak, azért mutatják be ezeket, hogy mutassák, hogy ez a tropikus az téves, hibás. Mert nem is mutatja azt a lényegét, amit közölne ez a képlet, vagy ez a bikaság. Tehát abszolút nem illik az ő... Csak nagyon-nagyon így ki kellene magyarázni, hogy mint gyűjtő, vagy ilyen ősi tárgyakat, erekéket gyűjtögetett, hát bele lehet húzni, de én arra hajlok, hogy ez nem rossz, tehát a tropikus nem rossz, de viszont nem a valódi, nem a lényegét mutatja, hanem valami felszínes szinteket mutathat a tropikus, de a mélyét, a lényegét ebből látszik, ebből a képletből abszolút látszik, hogy viszont a sziderikusból sokkal jobban kijön az ő jelleme, a tevékenysége, az ő minősége,
hogy ő igenis kardinális és tüzes jegyben született, és ugye a védikus asztrológia ugye nem csak ezt a 12 csillagjegyet ismeri, hanem itt fel vannak sorolva egy másik kör, ugye jobb oldali, ö, ö, ugye itt kezdődik, itt van a kosnak az eleje, és innen akkor haladnak ezek a naksatrák, és ebből van 27 naksatra. Ugye Asvinitől kezdődik, Bharani, Kritika, és utána az Uttarabhadra és Révatival zárul. És ez azért van, mert tehát másképp osztják föl, még a babiloniak is, tehát az ókori asztrológusok, én úgy tudom például a babiloniak hiszem 18 csillagjegyet ismernek, vagy olyat is olvastam, hogy 70, több mint 70, találtak olyan táblákat, ahol 70 féle csillagot. Képzeljétek azzal dolgozni, biztos használták, de valamiért ez nem maradt fenn, de annyit figyeltek meg. De itt most igazából 27 naksatra van, és képzeljétek el, hogy ugye vannak ilyen rovátkák még itt például itt az Asvini elején, hogy 4 rovátkát látunk, tehát ezeket a naksatrákat, holdházakat úgymond magyarul, ezeket még felosztják 4 részre, és ezek még inkább finomítják ugye az egésznek a csillagjegynek a tulajdonságét. Például, hogy itt belemélyedjünk itt a sziderikusban, hogyha már itt eljutottunk arra, hogy a tropikus már annyira nem, most ezzel nem akarok foglalkozni, mert itt most a fontosabb, és többnyire ugye itt a bolygó tornyosulás itt a Kos-jegyben van, mert ugye itt van a Mars is, meg a Vénusz is. Inkább ezzel foglalkoznék, ha bár az asztrológia, a védikus asztrológia nem a napot szokta nézni, hanem a holdat. De most bontsunk rendet, és nézzük meg, hogy ugye a Kos, itt van 1, 2, 3, 4 bolygó van. 4 bolygó van ebbe a Kos jegyben. Valójában, amikor ő született, 4 bolygó helyezkedett el a Kosba. Ez fantasztikus. Itt a nyugati, a tropikus rendszer, a hellenisztikus rendszerben itt csak a Merkur van itt, és ez a 6. házban, ahogy így ezzel a házfelosztással. Ugye ez a képlet, ezt ha valaki nagyon meg akarja keresni, akkor ez az astroseek.com, elég elismert, közismert, hihetetlen sok mindent be lehet állni, elképesztő sokféle asztrológiai rendszer van, szinte mindenki megtalálja a saját rendszerét, számtalan, például az összes ismert és modern házrendszer is ott van. Én nem használtam, mert például a védikus rendszerben teljesen más a házrendszer, de most ezzel nem foglalkozunk most. Itt ugyanúgy van felosztva, ugye itt a házak ugyanazokat, hogy azért legyen valami hasonlóság a két képlet között. Szóval egy másik meg ugye fix, szilárd jegyről beszél, de abszolút ti is tudjátok, és igazából itt már be van bizonyítva, hogy a tropikus rendszer nem a valódit mutatja, valamit mutat lehet, de nem fogalmazódik meg olyan szinten, mint a sziderikusban. És ugye beszéltünk arról, hogy a kos jegyek között is látható, hogy nagyon sokféle ugye fajta van, ugye itt van a Asvini, van a Bharani, és a kosnak a vége az kritika, úgy hívják, ez egy szanszkrit szó, kritika, azt mondják, hogy ez görög szó, de hát miért a kritika az meg magyar szó. Szóval, hogy valószínűleg, hogy a görögök vették át ezeket a ugye vágni, éles, ugye azt jelenti a kritika, de a kritika, szanszkrit szó, a kritikusság elemző képességet is mutatja, meg a vágást is, az tény, de ugyanakkor van magyar nyelvű vonzata is. Na mindegy,
ebben nem kellett volna belemenni, mert elmegyünk nagyon sok irányba. Szóval az a lényeg, hogy látjuk, hogy az Ashvini-nek az utolsó rovátkája itt, ez a rovátka, ez a 4. rovátka, és ez az ikreknek a kicsit olyasmi, mint az egyiptomi asztrológiában vannak ezek a dekádok, dekanák, ha jól tudom. És picit olyasmi. De itt is hozzá lehet ezeket a részeket, pádáknak hívják részeket, hozzásorolják ugye jegyekhez, és akkor itt a nap, most már végre kibököm, hogy itt ez az ikrek területre. Tehát ez a kors jegy keveredik az ikrek jeggyel. Tehát ez egy ilyen ötvözet, elegy. Ugyanúgy kell olvasni, aki használja a dekanákat, mint az egyiptomi, mert nagyon sokféle felosztás van. Ott is valami ilyesmi történik, hogy összeolvassák ezeket a jegyeket, és a jegyminőség. Tehát, hogy ez ikrek, tehát a kommunikáció, a beszéd, az előadás, a mesélés, és akkor ugye a kors ezáltal ilyen marsikus, merkúri hatást kell, tehát ez a kommunikációjában is hihetetlen nagy, akár agresszió is megnyilvánulhat, és akkor ez valójában így is van. Az Ashvinik egyébként eléggé függetlenek, szabad szelleműek, nagyon spontán, hirtelen, gyorsak, harciasak. A negatív dimenzióit nem is beszélve, az a teljes őrület irányába is elmegy. Ez az Ashvini, tehát hogy az a teljes ilyen kezelhetetlen fajta is tud lenni az Ashvini. Főleg az eleje, az első néhány fokok, későbbiek egy kicsit enyhül a dolog, itt inkább a kommunikáció és a beszéd, az információ átadás itt jelenik meg a szülöttnél, és ez tényleg így is van, tehát hihetetlen nagy impulzív energia van itt, tornyosul, és borzasztó energikusság, és ráadásul a nap, tehát a napjegye ugye a kors, és annak az ura a kors, a Mars. Már itt megkavarodok. És az együtt áll a Vénuszban, vagy Vénusszal, és ez hihetetlen nagy impulzív energia, ez még durvább, elképesztő impulzív energiákat tódulnak itt ebbe a korsjegybe, tehát ez már ez ilyen agresszív szenvedély, tehát ez a harciasság megjelenik, a küzdelem, az energia, az erőfeszítés, a bírás, a terheknek a cipelése, ezek mind ide csapódnak le. És ugyanakkor ugye ezzel a tropikus rendszerrel itt ez a terület, hát ezt így nem lehet így elmondani. Abszolút, tehát, hogy ezt ugye kifejtettük. És jó, hát nem tudom, most még belekezdjek-e azzal kapcsolatban, hogy itt a holdjegy, hogy itt nyilas, a sziderikusban, itt, tehát a valós csillag, amikor született a hold, és a Jupiter is a nyilas jegyben volt. Igen, a tropikusban, ugye, akkor meg itt ugye beszéltük, hogy ez a bakjegy, a rang, státusz, tehát hogy fontos a rang, státusz, ilyenek, és azokban való pozíciókban való törekvés. Még ez is, mondom, nem rossz, de sokkal inkább kifejező a sziderikus rendszer, sokkal inkább megfogalmazza azt a lényét, aki ő. És például itt a védikus rendszerben ugye itt van a nyilas, a Jupiterrel együtt, itt van a hold, és a Purva Vadra nevű csillagjegyben van, és ez egyébként ennek a területnek a jele, az egy szárny. Tehát itt
ilyen jegy alatt született, az ilyen típusú nyilas, az nagyon elszánt, ami kiemelt, hogy nagy hatást gyakorol másokra, inspirálhat másokat, nagyon-nagyon komoly szónoki képességei vannak. Egyébként ezt a területet a Vénusz irányítja, tehát nagyon jó érzéke van itt a nyilas például a globális törekvésekre, humanitárius, tehát valamilyen kinyílás, valami ideológia, hit alapú kinyilatkoztatás képes tenni, és ezáltal embereket képes valami célra, irányra buzdítani. Nagyon lelkesítő, szárnyakat ad, olyan kicsit olyan az az itóka, ami szárnyakat ad, és ilyesmi ennek a területe, ennek a jegynek, ennek a hatása az ilyen. Szóval lehetne még tovább beszélni erről, de itt megállok, és arra ösztönzöm itt az asztrológusokat, hogy miközben nézik a tropikus rendszert, tehát hogy amikor elemzik ezeket a képeket, baloldalit, akkor oké, tartsák meg, de nyissák meg egy másik oldalt, a sziderikust, és ott is tanulmányozzák, és a kettő elegyét kezdjék el figyelni, és igazából a videó erről szólt, hogy nem az, hogy kritizáljam itt a trópikus rendszert, hanem itt csak annyi, hogy bemutassam, hogy igen, mind a kettőre lehet számítani, és kell is. Hát nem lehet a tropikust önmagába használni. Sziderikust önmagába lehet. De a tropikushoz hozzá kell venni a sziderikust. Tehát ezt minden asztrológusnak meg kell érteni, hogy nem veheti figyelmen kívül a valós csillag és bolygó állásokat, hogyha elemez valakinek a karakterét, pszichológiait, meg akarja az életét, az életciklusát meg akarja nézni, ahhoz mindenképpen a valós bolygóállásokkal kell számolni, mert az mutatja, azok közlik a valós energetikáját, tehát például a nap itt most a Kos jegyben van, tehát a nap a Kossal töltődik energetikailag, és az közli a szülött felé, mint magnetikus, ilyen energia hullámként, és az rögzül a szülöttnek az életmintájába, energiáiba. Jó, tehát ezt mindenképpen vegyétek figyelembe, és folytatjuk majd más példákkal is. Addig is legyetek velem, és iratkozzatok fel.